Lehet, hogy ezért Szentendrén túl kell autóznunk, de jó, ha tudjuk, hogy a fővárosi állatkert mellett a Szentendrei Skanzen az ország másik leglátogatottabb közművelődési intézménye. Tehát a Szentendrei Szabadtéri Múzeumban vagyunk, ahol tavaly adták át az erdélyi épületegyüttes első épületcsoportját, tehát most úgy megyünk Erdélybe, hogy csak Szentendréig kell ezért kijönni. Már a Sztárabodai útról is látszik a kissé bizarr kép, az agglomerációs családi villák és a bodzás, bozótos susnyák között oromzatos városi házak állnak, de jobbára a tűzfalaikkal fordulnak kifelé. A skanzen most először terjeszkedett tovább a Pilisen átvezető út túloldalára, a Cserovánkára, másrészt ez egy határon túli új kiállítási egység. Tehát ez egy határon túli tájegység, de annyira valóságosan, hogy van valóságos határátkelő is Dácsiával, Ikarusszal és az országút alatt átvezető alagúttal. Az is a skanzen evolúció újdonsága, hogy a látogatók egyszerre jutnak be egy erdélyi falu és egy székelyföldi város polgárosodó világába. A századfordulós kisváros főterére érkezünk, és tudjuk ugyan, hogy 2023-ban már semmi sem ugyanolyan, sőt, sehol Erdélyben vagy Magyarországon nem maradt meg épségben 100 éves posta, nyomda vagy gyógyszertár, de ha meg is maradt az épület, egyik sem olyan makulátlan, mint ezek a replikák. Az eső nem kímél bennünket, úgyhogy ahogy megérkeztünk ennek az elképzelt erdélyi kisvárosnak a főterébe, inkább bemegyünk majd a házakba, például a itt álló, egymás mellett álló postaépületbe, és ebbe az ügyvéd házba és lakásba, a keresztes házba, amit egyébként Kós Károly tervezett. Ez a keresztes ház, de ez nem az a lakás, ahol Bartók Béla 1927-ben vendégeskedett a székely lófő és ügyvéd és hazafi keresztes Károly házában. Az eredeti berendezésből semmi nem maradt meg, fénykép sincs róla, tehát valójában ez egy olyan rekonstrukció, amit a ház kurátora és a skanzen főigazgató helyettese Sári Zsolt állított össze különféle stílusú és korú bútorokból, amiben az Art Deco ugyanúgy szerepel, mint népi, kézműves tárgyak. A Székelyudvarhelyi Postahivatalban vagyunk, és éppen azon a napon, 1919. január 14-én, amikor a hivatalvezetőnek, a magyar hivatalvezetőnek döntenie kell arról, hogy leteszi-e a hűségesüt a román királynak. Az emeleti lakás nappaliában, az asztalon ott van a román nyelvű hűségnyilatkozat, amit végül is a hivatalvezető Dávid Lajos nem írt alá, ezért többször letartóztatták, börtönben is ült, majd 2 év után a családjával Magyarországra települt át. A skanzen jó esetben soha nem maradt meg steril múzeológiai laboratóriumnak, hanem egy olyan szabadtéri felület lett, ahol a látogatók nem csak néznek, hanem esznek, isznak, vásárolnak, beleéreznek. És a műfaj működik, mint egy konceptár. Először ugyan eredeti helyéről kivonják a tárgyakat, majd egy teremtett környezetbe helyezik át, de a múltat úgy helyezik át, hogy ez a tudományos színjáték a turistákat is megérinthesse. A Korzó Kávéház és a mellette levő Hirsnyomda egyébként Marosvásárhelyen ugyanúgy szomszédok, természetesen a belsők egy jó 100 évvel korábbi állapotot rögzítenek. Marosvásárhelyen itt a kávéházi térben jelenleg egyébként egy Raiffeisen bank működik. Az erdélyi épület együttes első kiállítási egysége a Maros megyei Nyárádgál falváról származó unitárius templom. Az egyetlen magyar alapítású vallás a 16. században Erdélyben született meg. Nyárádgál falván 1757-ben a helyi földbirtokos költségén építették meg, de királyi engedély nélkül emelték az épületet, ezért azt Mária Terézia bezáratta, és majdnem 20 évvel később
engedélyezték csak a kinyitását. Ezután készült el a berendezése, és ezért olvasható több helyen is az 1773-as évszám. Az unitárius templomoknak megfelelően ez is puritánan egyszerű, de a kisebbségi lét jelképeként látható egy nemzeti színű zászló is, amit a nyárátgálfalvi unitáriusok adományoztak a skanzennek. A zászlót a besorozott katonák szekerére tűzték, amit 1945 után rejtegetni kellett, és 1989-ben az orgonából került elő. A székelykeresztúri székely címer patika berendezése sem eredeti, ezt egy brassói származású szász család üzemeltette, de 49-ben államosították, és az egész berendezés elpusztult. Annyit lehetett tudni, hogy egy L alakú fából készült gyönyörű berendezése volt, és hogyha nem lett volna az Erzsébet városban, az István utcában egy hasonló patika berendezése védett, akkor az nem kerülhetett volna ide, mert ez az Erzsébet városból való. A skanzenek tehát bennünk is vannak, tudjuk, hogy a valóság rendezetlenség, de a gondosan kisimogatott rend azért összecseng a nosztalgiáinkkal. Most az erdélyi programnak csak az első fele készült el, évek múlva még mintegy 100 épület települ majd át, épül újra. Az avatáson egyébként egy szentendrei ismerősöm, Benkovics György is jelen volt, aki azért jött, hogy megnézze, hogyan alakult ez a Csernovánka nevű korábbi pusztaság, ahol anno a nagybátyja mások földjére vigyázott. Közben pálinkát kóstolt a balavásáriakkal, egy parasztporta került onnan ide, és a kiskedeiekkel Hargitából egy kultúrház költözött. Közben azért felfedezte, hogy az erdélyi házak között egy régi kút, néhány öreg szilva és körtefa, meg egy rétes almafa is megmaradt. A Szabadtéri Néprajzi Múzeum 1967-ben először még a Fővárosi Néprajzi Múzeum falu múzeumi osztályaként nyílt meg, és csak 1972-ben önállósodott. 25 év alatt aztán lassan kinőtték a területet, és az egykor elképzelt önmagukat. A gyűjtemény és a kiállítások idő és térbeli tágításával a történelmi tájegységek után elindult a 20. századi magyar falu, életmód és épülettípusainak a gyűjtése is, tehát hamarosan a kádárkocka és a buhera kissé szégyellős világával is lehet majd találkozni az 50 éves szentendrei skanzenben. Támogass minket a Patreonon! Torma Tamás vagyok, és ez itt az Egy Hely. Ezt a videósorozatot két éve kezdtük el az Építész Fórummal közösen, és azóta több százezren néztétek meg. Helyek, épületek, terek, mindegyik videóban egy különleges helyszínre megyünk, kívül és belül, mikrotörténetekkel és az időben ide-oda ugrálva. Ahhoz, hogy folytathassuk ezt a sorozatot, a támogatásotokat szeretnénk kérni. Támogass bennünket a Patreonon, és tuti, hogy akkor folytathatjuk.